Olyan rosszul esett, amit tegnap este mondtam. Azt hogy hisztad? Igen. Hisztál is. Mindegy. Nézd már, ott a folyás, nézd már! Látom. Nézd már, anya! Látod? Vízesés. Vízesés, ez Hol tök van? király. Ó! De azon lejönni, de jó lenne. Tehát azt senki se jön, mert ez annyira meredek. Ó, ez tök király. Olyan szép Jó, itt kép. vigyázz, egy szed ki. Szed. Én kiszedem a tésztát. Nem, a patász van. Jó, azon lejönni, te. Jaj, nem a... Mi van? Ezeken fogunk menni. Ilyenen? Ilyenen. Hát, és mit gondolod? Fél? Nem mondod, hogy fél? Jaj, nem a... Ez is nem. fél? Fogunk raftingolni. Kell, nem.